Miért bombáznak minket folyamatosan láthatatlan részecskék az űrből? Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon a kozmikus sugárzás elképesztő eredetéről fogunk beszélni. Például arról, hogyan derült ki, hogy az űr minden pillanatban töltött részecskékkel ostromolja a Földet. Kérlek, maradj velem, utána pedig beszéldessünk róla a komment szekcióban. Képzelj el egy forró nyári napot, egy hőlétballont, amely hangtalanul emelkedik a kék ég felé. És benne egy tudóst, aki épp most fedezi fel, hogy valami láthatatlan bombázza az emberiséget az űr mélyéből. Ez nem science fiction, ez 1912, és a tudós neve Victor Hess. Akkoriban még senki nem tudta, miért regisztrálnak a földi detektorok folyamatosan ionizáló sugárzást. Sokan a Föld belsejéből kiáramló természetes radioaktivitásra gyanakodtak, de Hess gyanúsnak találta, hogy ez az érték nem csökken, hanem nő. Ha egyre magasabbra emelkedünk, ezért fogta magát, és egy mérőműszerekkel felszerelt hőlékballonban felszállt a levegőbe. Az 5 kilométeres magasságot elérve döbbenten tapasztalta, a detektorai 4-szer annyi töltött részecskét mértek, mint a felszínen. Ez nem lehetett a Földről származó sugárzás. És itt jött a zsenialitás. Hess nem állt meg, éjszaka is megismételte a kísérletet, sőt, még egy teljes napfogyatkozás alatt is. Ha a nap lenne a forrás, akkor az eredményeknek változniuk kellett volna, de nem változtak. A következtetés nem a Föld, és még csak nem is a nap, hanem maga a világűr küldi ezeket a láthatatlan részecskéket, szakmai nevükön kozmikus sugarakat. Egyébként ezért kapta meg Hess később a Nobel-díjat. Nem rossz teljesítmény egy ballonozásért, igaz? De persze ez csak a kezdet volt. Azóta már hatalmas földi obszervatóriumokat építettünk, például az argentin Pampákon működő Pierre Agger obszervatóriumot több ezer négyzetkilométernyi detektortelepítéssel. Emellett űrbéli mérőállomások is figyelik ezeket a kozmikus üzeneteket, például a Nemzetközi űrállomás fedélzetéről, ami régen rejtély volt, ma már napi rutinná vált a tudományban, a Földet másodpercenként több milliárd részecske találja el, és ezek többsége olyan energiájú, amit mi emberek a legnagyobb gyorsítóinkkal is alig tudunk előállítani. És most kapaszkodj meg, a világ legnagyobb részecske gyorsítója, a svájci-francia határon fekvő Szörnagy hadron ütköztetője, fonetikusan NASA Large Hadron Collider, óriási energiájú ütközéseket hoz létre. De képzeld el, hogy minden egyes négyzetkilométerre a Földön másodpercenként becsapódik egy olyan részecske, amelynek ugyanakkora vagy nagyobb az energiája, mint ezeknek az ütközéseknek. Ez olyan, mintha az egész bolygónkon zajlana egy állandó, gigantikus gyorsítók által generált részeckezápor. Csak épp nem mi irányítjuk, és a legtöbbjüket nem is látjuk. De akkor mégis honnan jönnek ezek a szédítően energikus részecskék? Miből származnak? És hogyan tud egyetlen kos proton akkora energiát elérni, mint egy baseball-labda, amit valaki teljes erőből eldob? Nos, ehhez bizony a világegyetem legnagyobb robbanásaihoz kell fordulnunk. A szupernóvákhoz, de mielőtt belevetnénk magunkat a csillagok haláltáncába, előbb nézzük meg, pontosan mekkora energiákról is beszélünk. Mekkora energiák rejlenek ezekben az űrből jövő részecskékben? Képzeld el, hogy eldobsz egy baseball-labdát teljes erőből, mint egy profi dobójátékos. Most képzeld el, hogy egyetlen apró proton, egyetlen parányi részecske rendelkezik ugyanekkora mozgási energiával. Ez nem tréfa, ez az úgynevezett ó te jó ég részecske, angolul oh my god particle, amit ezzel a névvel illetett a tudományos közösség, mert elsőre tényleg csak ennyit lehetett mondani róla. Ó te jó ég! De hogy jutottunk el eddig? Ahogy egyre fejlettebbé váltak a detektoraink, kiderült,
hogy ezek az úgynevezett kozmikus sugarak nem csak hogy jelen vannak, de elképesztően széles energiaskálán mozognak. A legalacsonyabb energiájúak épp hogy elérik azt a szintet, amit például a napból származó napszél is produkál. De a legmagasabb energiájú részecskék, nos, azok szó szerint galaktikus ligában játszanak. Az energiatartományuk több mint 12 nagyságrendet fed le. Ez olyan, mintha az 1 grammos kavicstól eljutnánk egy hegyomlás súlyáig. A CERN-ben működő részecskegyorsító, a már említett NASA Large Hadron Collider például képes ütköztetni részecskéket néhány teraelektronvolt energiával. Ez nagyjából akkora energia, mint amit egy szúnyog használ fel repülés közben. De a kozmikus sugarak ennél 10 milliószor nagyobb energiát is elérhetnek. Amikor először észleltük ezeket az extrém részecskéket, a tudósok szabályosan ledöbbentek. Mert nem csak az volt hihetetlen, hogy ekkora energia létezik, hanem az is, hogy egy ilyen kis részecske hogyan képes ezt elérni. Olyan volt, mintha egy gyufaszál képes lenne egy kamiont áttörni a falon. És még egy döbbenetes adat, ezek az extrém részecskék a fénysebességhez hihetetlenül közel haladnak, úgynevezett relativisztikus sebességgel, ami azt jelenti, hogy a különbség a fénysebesség és az őrsebességük között a tizedes vesző után 15 nulla után jön csak. Persze felmerül a kérdés, mi az, ami képes ilyen brutális gyorsulást biztosítani? Mert az emberi technológiával, még ha minden energiát egyetlen pontra fókuszálnánk, sem tudnánk ezt elérni. Ahhoz egy egész bolygó energiájára lenne szükségünk. Egy ilyen gyorsító nem laborban épül. Egy ilyen gyorsító a csillagokban születik, vagy még azon is túl. És a kozmikus sugarak nem csak egyféle részecskét jelentenek. Vannak közöttük protonok, hélium atommagok, sőt egészen nehéz elemek, például vas vagy nikkelmagok is. Minél nehezebb egy ilyen részecske, annál nagyobb energiát képes elérni, és annál félelmetesebb lehet az útja. Amikor átszáguld az univerzumon, maga a légkör egyfajta pajzsként szolgál. Amikor ezek a részecskék elérik a Földet, nem jutnak le a felszínre egy az egyben. Ehelyett ütköznek a felső légkör molekuláival, és részecskezáporokat hoznak létre. 100 meg 100 új részecske zuhan a talaj felé, mint egy kozmikus tűzijáték. És mi odalent a detektorainkkal csak ezekből a záporokból tudjuk visszakövetni, hogy mi történhetett ott fent, odakint, valahol a csillagok között. A legextrémebb részecskék eredetét még mindig nem tudjuk pontosan. Egyesek szerint hiperaktív fekete lyukakból jöhetnek. Mások szerint galaxisok ütközése során jönnek létre. Egy dolog biztos, ezeknek az energiáknak a magyarázata túlmutat mindazon, amit jelenleg emberként el tudunk írni. De közben egy másik titok is körvonalazódik. Vajon mi az a természeti jelenség, ami képes felgyorsítani ezeket a részecskéket ennyire? Mi az univerzum saját részecskegyorsítója? A válasz keresése elvezet minket egy fantasztikus fizikai jelenséghez, a szupernóvákhoz, és azon belül is a lökéshullámokhoz. Hogyan gyorsít fel egy szupernóva egyetlen protont majdnem fénysebességre? Ha egy protont próbálnál kézzel gyorsítani, valószínűleg csak zavartan pislogna rád, már ha lenne szeme. De az univerzum nem ilyen finomkodó. Ha egy csillag felrobban, már pedig időnként megtörténik, akkor az elképesztő energiát szabadít fel. És ebből az energiaáradatból születik meg a természet egyik legbrutálisabb gyorsítója. A kulcs, lökéshullám és mágneses tér. Ez a két tényező együtt olyan, mintha az univerzum egy óriási részecske gyorsítót építene. Több fényékszéles szobában, anélkül, hogy bármit is csinálnánk érte. De előbb nézzük meg, mi is az a lökéshullám. A hétköznapokban is találkozunk vele. Például, amikor egy vadászgép átlépi a hangsebességet, és bum, hallunk egy hangrobbanást. Ez nem más, mint a gép által keltett lökéshullám.
A levegő molekulái már nem tudnak időben elmozdulni előle. Összetorlódnak, és ez okozza az éles, dörrenő hangot. Valami hasonló történik az űrben is, csak éppen ott nincsen levegő. Viszont van ritka, de nem üres közeg, a csillagközi gáz. Amikor egy nagy tömegű csillag élete végére ér, magja vasra olvad össze, ami már nem képes energiát termelni. Ilyenkor a csillag gravitációja hirtelen győzedelmeskedik, és a mag saját súlya alatt összeomlik. Ez egy neutroncsillaggá, vagy ha elég nagy, fekete lyukká válik. De a robbanás lényege nem ez, hanem az, hogy a belső összeomlás során elképesztő mennyiségű energia szabadul fel, többek között neutrinók formájában, amelyek kirepítik a csillag külső rétegeit az űrbe. Ez az anyag több 100 millió fokos, töltött részecskékkel teli plazma szágult kifelé a robbanás középpontjából néhány százalék fénysebességgel. És ez nem valami langyos szellő, ez túl gyors ahhoz, hogy a csillagközi anyag felkészüljön rá. Ezért lökés hullám keletkezik. A száguldó anyag szó szerint beleütközik a környező gázba, mint egy láthatatlan falba. De ez még nem elég a kozmikus sugárzáshoz. A trükk a mágneses tér. Most figyelj! Minden töltött részecske, ami mozog, mágneses teret kelt. És minden mágneses tér hatással van a töltött részecskékre. Mintha egy körkörös pályára terelné őket, mint egy láthatatlan vasút. Enrico Fermi, azaz Enrico Fermi, aki kvantummechanikát alapított, megépítette az első atommágiát, és megkérdezte, hol vannak az idegenek, már 1940 körül megsejtette, hogy a mágneses tér nem csak akadály, hanem lehetőség is. Képzeld el a következőt. A robbanásból kiinduló hészecske, mondjuk egy proton, elindul egy irányba. Találkozik egy mágneses térrel, ami visszafordítja. De a tér maga is mozog, olyan, mintha a proton egy mozgó szállítószalagba ütközne, ami lendületet ad neki. Visszapattan, majd újra és újra és újra. Ezt hívjuk Fermi gyorsításnak. Olyan, mint amikor valaki egy trambulinon ugrál, de a trambulin maga is felfelé mozog minden ugráskor. Minden egyes visszapattanásnál egyre magasabbra jut. A proton tehát nem egyszer kap lendületet, hanem ezerszer, tízezerszer, milliószor. Minden visszapattanásnál egy kicsit gyorsabb lesz. Mindez a robbanás körüli mágneses kavargásban történik, ahol a plazma és a tér összekapcsolódik, örvénylik, és egy mágneses labirintussá válik. A részecske így hatalmas energiához jut a mozgásával és a környezettel való kölcsönhatás révén. És végül a szerencséje van, kilép ebből az örvényből, és szágult tovább az űrön, amíg bele nem ütközik valamibe, például a Föld légkörébe. Ez tehát az a trükk, amivel az univerzum egy szupernóvából részecskegyorsítót csinál. És ami még izgalmasabb, ez teljesen természetes folyamat. Nincs vezérlés, nincs kapcsoló, nincs labor, csak nyers fizika. És a legmegdöbbentőbb, ez működik. De persze még mindig van egy fontos kérdés, hogyan lehet, hogy ezek a gyorsítási folyamatok olyan messzire elnyúlnak? Hogyan tud a természet ennyi ideig és ekkora téren keresztül fenntartani ilyen energiát? Itt jön be a méret kérdése, mert ha gyenge a mágneses tér, akkor legyen hatalmas a pálya. Az univerzum erre is kínál megoldást. Miért nem hallatszik a sikoly az űrben, de a hang mégis létezik? Valószínűleg hallottad már a híres mondást. Az űrben senki sem hallja a sikolyodat. Klasszikus science fiction alapvetés, és mint sok jó mondás, félig igaz, félig zélre vezető. Valóban, ha kiugranál az űrbe egy mikrofon és egy hangos beszélő társaságában, amit megjegyzem, senki ne próbáljon ki otthon, senki nem hallaná, amit kiabálsz. A hang az, amit a fülünkkel érzékelünk, nem más, mint a részecskék rezgése által keltett nyomáshullám. Ez a hullám terjed a levegőn keresztül, a vízen keresztül, vagy bármely szilárd anyagon, de vákuumban nem. Mert ha nincsenek részecskék, akkor nincs, ami rezegjen.
Na de, és most jön a csavar, az űr nem teljesen üres. Valóban sokkal ritkább, mint bármi, amit itt a Földön tapasztalunk, de mégis van benne anyag. Nagyon kevés, de van. Ez az úgynevezett csillagközi közeg, ritka gáz, plazma és porkeveréke, ami kitölti a galaxisok közti teret. 1 köbcentiméterben átlagosan néhány atom, összehasonlításképp a Földön 1 köbcentiméter levegőben több milliárd. Ez az a közeg, amin keresztül a szupernóvák robbanása is terjed. És mivel anyag mégiscsak van, ez a közeg, bár hihetetlenül ritka, képes hangot vezetni, illetve pontosabban hanghullámokat. Az ilyen hanghullámok frekvenciája és sebessége azonban nagyon más, mint amit a fülünk érzékelni tudna. És mivel ilyen kevés a részecske, a hang nagyon lassan halad. A csillagközi hangsebesség sokkal alacsonyabb, mint itt a levegőben. Gondolj bele, ami itt egy másodperc alatt megtörténik, az ott lehet, hogy órákba vagy napokba telik. Ezért is mondjuk, hogy az űrben csend van, legalábbis emberi érzékszervekkel nézve. De lökés hullám, az már más tészta. A lökés hullám tulajdonképpen egy olyan nyomás hullám, amely gyorsabban halad, mint a hangsebesség az adott közegben. És bár a csillagközi gáz nagyon ritka, ha valami elég gyorsan mozog, például a szupernova robbanásból kiinduló plazma, akkor ott is létrejön lökés hullám. A klasszikus példák közt ott vannak a meteoritok, amelyek a légkörbe lépve hangrobbanást keltenek. Vagy a vadászgépek, amelyek átlépik a hangsebességet, és leszakítják maguk mögött. A levegőt, de az űrben ezek a hullámok másképp viselkednek. És itt jön a képbe az úgynevezett ütközésmentes lökés hullám. Ez a fizika egyik legizgalmasabb találmánya, mert ha nincs elegendő részecske ahhoz, hogy azok közvetlenül ütközzenek egymással, akkor mi hozza létre a lökés hullámot? A válasz a mágneses tér. A galaxisban szinte mindenütt jelen vannak gyenge, hajszálvékony mágneses mezők. Ezek olyanok, mint láthatatlan pókhálók. Nem erősek, de mindenhol ott vannak. A szupernóva robbanás során a kitörő anyag nem csak gázt, hanem mágneses mezőt is magával visz. És ez a mező, amikor találkozik a csillagközi tér saját mágnesességével, elképesztő turbulenciát kelt. Ebben a mágneses örvénylésben a részecskék mozgása irányt vált, gyorsul, lassul, és minden irányba szóródik. Ez hozza létre a lökés hullám effektust. Még akkor is, ha tényleges részecske ütközés alig történik. Ezért nevezzük ütközésmentes hullámnak. A végeredmény olyan, mint egy mágneses vihar, amely az űr legcsendesebb zugát is felkavarja. Csak mi nem halljuk, de a protonok érzik, és ha ők mesélni tudnának, biztosan azt mondanák: hé, ott kint hangosabb a világ, mint gondolnád. És a legizgalmasabb, ez a hangtalan, de valóságos energiazaj. Ez adja az alapját annak a részecske gyorsításnak, amit az előző fejezetben már láttunk. Mert ezek a mágneses viharok nem csak zűrzavarosak, hanem hasznosak is. Megkezdik azt a folyamatot, amellyel egy szimpla kis részecskét a világegyetem szupersztárjává tesznek. De hogyan alakítja át ez a mágneses káosz egy részecske életét? Hogyan lesz a lebegő plazmából részecske gyorsító? Itt jön be a képbe a mágnesesség valódi természete. Mit csinál a mágnesesség egy csillagrobbanás közepén? Ha van valami, ami a csillagászatban tényleg alulértékelt, az a mágneses tér. Nem olyan látványos, mint egy galaxis, nem olyan pusztító, mint egy fekete lyuk, de csendben, szívósan végzi a dolgát, mint egy láthatatlan karmester, aki irányítja a plazma táncát. De mit is csinál egy mágneses tér egy szupernóvában? Nos, kezdjük az alapoknál. Minden mozgó töltött részecske, például egy elektron vagy egy proton, mágneses teret hoz létre maga körül. Ez a mágnesesség pedig nem csak úgy lebeg a semmiben, hatást gyakorol más töltött részecskékre. Úgy képzeld el, mintha egy láthatatlan hurokba próbálnád kényszeríteni
a mozgó részecskéket. Ezek a hurokformájú erővonalak a mágneses tér láthatatlan sínei. Amikor egy csillag felrobban, a mágneses mezője nem tűnik el. Egy részét magával viszi a kialakuló neutroncsillag vagy fekete lyuk, de a többi szétszóródik a robbanásban. És ez a szétrepülő mágnesesség nem marad passzív. Összegabajodik, csavarodik, egymásba csapódik, és egy hatalmas mágneses vihart hoz létre a csillag körül. Képzeld el, mintha egy óriási mágneses hálót dobtak volna ki az űrbe, amit az épp felrobbanó csillag plazmával tölt meg. Ez a háló nem statikus, mozog, pulzál, feszül. És közben mágneses csapdákat hoz létre, ahol a részecskék foglyul esnek, pattognak, gyorsulnak. Itt jön be a képbe Enrico Fermi zseniális meglátása. Ha a részecskék ezek között a mágneses falak között ugrálnak ide-oda, és közben a mező maga is mozog, akkor minden visszaverődésnél egy kicsit gyorsabbak lesznek. Ez az a mechanizmus, amit ma Fermi gyorsításként ismerünk. Szépen hangzik, de igazából ez a világegyetem legnagyobb rugása. Olyan, mint amikor egy labdát egyre nagyobb lendülettel passzolnak oda-vissza, de minden passznál maga a pálya is mozdul. A részecske, mondjuk egy proton, így belekerül egy mágneses flipperbe, ahol nincs kijárat, csak újabb és újabb lökések. Ezek az apró lökések egyenként alig számítanak, de együtt óriási energiát képesek közvetíteni. A proton először még csak játszadozik a front környékén, de minden visszaverődésnél egyre gyorsabb lesz. És ha sokáig bent tud maradni ebben a mágneses katlanban, akkor akár a fénysebességhez közeli tempót is elérhet. Ez a jelenség egyébként nem teljesen idegen a Földön sem. A szinkrotron nevű laboratóriumi részecskegyorsítók pontosan ugyanezen az elven működnek. Mágneses mezőben terelgetik a részecskéket, körbe-körbe, minden körrel gyorsítva őket. Csak míg a földi gyorsítók néhány kilométer átmérőjűek, egy szupernóva mágneses örvénye akár több fényév szélességű is lehet. És itt jön a kulcs. Minél nagyobb a kör, annál nagyobb sebességre lehet gyorsítani a részecskét. A gyorsuló részecske úgynevezett Larmor-sugarat ír le, ez annak a körnek az átmérője, amelyen a részecske a mágneses mezőben halad. Minél gyorsabb a részecske, annál nagyobb ez a kör. És minél gyengébb a mágneses mező, annál nagyobb tér kell a hatékony gyorsításhoz. A szupernóva tehát úgy gyorsítja a részecskéket, hogy hatalmas mágneses buborékokat fúj az űrbe. Ezek a buborékok tele vannak örvénylő plazmával, és bennük a protonok úgy pattognak, mint a pinball golyók, csak milliárdszor gyorsabban. Ezért mondjuk, hogy a mágneses mező nem csupán része a szupernóvának, hanem az aktív motorja annak, hogy a kozmikus sugarak olyan félelmetes energiákhoz jutnak. Egy robbanó csillag nem csak fényt, nem csak hangot, hanem egy egész gyorsító berendezést hoz létre a világűrben. És hogy ez pontosan milyen méretű? Na, arról a következő részben lesz igazán lenyűgöző adatunk. Mert amit itt eddig láttunk, az még csak a gyorsító bejárata. Mekkora gyorsító kell egy fénysebességhez közeli részecskéhez? Képzeld el, hogy egy labdát próbálsz egyre gyorsabban gurítani egy körpályán. Minél gyorsabban gurul, annál nagyobb kört kell leírnia, különben kiszáll a pályáról. Most képzeld el ugyanezt, csak nem egy labdával, hanem egy protonnal, ami már majdnem fénysebességgel száguld. Akkor mekkora kört kellene rajzolni neki? A válasz? Több fényévnyit. És itt jutunk el a kozmikus részecskegyorsítók egyik legfontosabb fizikai szadályához, a Larmor-sugár törvényéhez. Ez határozza meg, hogy mekkora sugarú kört ír le egy töltött részecske egy mágneses térben. A szabály szerint minél gyorsabb a részecske, annál nagyobb a kör, amin mozog, és minél gyengébb a mágneses tér, annál kevésbé tudja lekötni. Na most kapaszkodj meg! A szupernóva maradványokban uralkodó mágneses tér nem sokkal erősebb, mint a Földé. Már eddig a földi gyorsítók, mint például a már emlegetett NASA Large Hadron Collider, elképesztően erős mágneseket használnak ahhoz,
hogy az egészen apró részecskéket a pályán tartsák. Ezzel szemben egy szupernóva nem építhet ilyet. Nincsenek ott szupravezető mágnesek, hűtőrendszerek vagy vezérlőpultok. A természetnek egyetlen lehetősége van, óriásira növelni a gyorsító méretét, és ezt meg is teszi. A szupernóva robbanásból kiinduló lökés hullám több fényévnyire is elérhet. A belső rész tele van turbulens, örvénylő mágneses mezőkkel, amelyek terelgetik a részecskéket, és így hosszú-hosszú ideig bent tartják őket a gyorsítási térben. A Föld méretéhez képest ez olyan, mintha egy labdát nem egy focipályán, hanem az egész naprendszeren keresztül akarná keringetni. Ezzel hívjuk ezeket a csillagrobbanásokat a világegyetem óriás gyorsítóinak. És nem csak méretben, a bennük keletkező energia is döbbenetes. Egyetlen proton akár 10 a 18-on elektronvolt energiáig is gyorsulhat. Ez több milliószor nagyobb, mint amit a legnagyobb földi gyorsítók valaha is elértek. És a részecskék nem csak gyorsulnak, hanem túl is élnek. A nagy lármósugár miatt viszonylag kismértékben veszítenek energiát a pályán. Ezért képesek elhagyni a gyorsítót, és hosszú utat megtenni, néha több 100 millió fényévnyit is, mielőtt elérnék például a Föld légkörét. De hogy megértsük pontosan mi történik, vegyünk egy példát. Képzelj el egy protont, amit egy szupernóva robbanása elkapott. Először belép az örvénylő mágneses mezőbe, ott kicsit gyorsul, aztán visszapattan egy másik irányba, újra gyorsul. És ez így megy, mint egy mágneses biliárdjátékban, ahol a golyó minden ütközés után erősebb lesz. És mivel a pálya hatalmas, a játék hosszan elhúzódhat. Amikor végül a proton kiszabadul ebből a rendszerből, már egy miniatűr energiabomba. Nincs rajta címke, nincs rajta irányjelző, csak szágult, amíg bele nem ütközik valamibe. És ez az, ami miatt a Föld felső légkörében néha olyan részecskéket találunk, amelyek energiája már a hihetetlen kategóriába esik. Persze ez csak az egyik történet, mert bár a szupernóvák valóban fantasztikus gyorsítók, mégsem ők felelősek a legextrémebb kozmikus sugarakért. Ezekhez még nagyobb rendszerekre van szükség. De melyek ezek? Milyen események hozhatnak létre még ennél is brutálisabb energiákat? A következő fejezetben megnézzük, hogy a galaxisok, a fekete lyukak és az univerzum legnagyobb szerkezetei hogyan emelik ezt a játékot teljesen új szintre. Honnan jönnek a legextrémebb energiájú kozmikus sugarak? Szóval a szupernóvák már önmagukban is lélegzetelállítóak. Félelmetes erejű robbanások, fényévnyi méretű mágneses örvények, részecskék, amelyek a fénysebességhez közel száguldanak, és mindez teljesen természetes módon zajlik le évmilliók óta. De itt jön a nagy kérdés. Ha ezek ennyire elképesztőek, akkor hogyan lehet, hogy még így is kevésnek bizonyulnak? Mert a legnagyobb energiájú részecskék, a tényleg oh my god kategóriás kozmikus sugarak, még a szupernóvák által gyorsítottaknál is 100-szor energikusabbak. Ezeket már nem lehet csak úgy elintézni egy csillagrobbanással. És a nyomozás elkezdődik. Először is próbáljuk megtudni, honnan jönnek ezek a száguldó parányok. A baj csak az, hogy ezek a részecskék nem érkeznek irányjelzővel. Mire elérik a Földet, annyi mágneses térrel és gravitációs torzulással találkoztak az úton, hogy a nyomuk teljesen elkenődik. Olyan ez, mintha valaki egy kavicsot dobna az óceánba, és te megpróbálnád megmondani, melyik sziklaszírtről repült el eredetileg. De szerencsére van egy trükk, részecskezáporok. Amikor ezek a nagy energiájú részecskék belépnek a Föld légkörébe, összeütköznek a légmolekulákkal, és egyfajta kozmikus záport indítanak el, rengeteg új részecske születik, amelyek leérnek a talajra. Ha ezeket összegyűjtjük, például a Pierre Auger Obszervatórium segítségével Argentínában, ahol 3000 négyzetkilométeren figyelik ezeket az eseményeket, akkor következtethetünk az eredeti részecske irányára és energiájára. És mit mondanak az adatok?
A legextrémebb részecskék nem a tejútrendszerből jönnek. Ha a forrásaik a galaxisunkban lennének, akkor a részecskék elsősorban a tejút síkjából érkeznének, hiszen ott sűrűsödik az anyag, a csillagok, a robbanások. De nem így van. Az égbolt minden irányából érkeznek, sőt, az eloszlásuk kísértetiesen egybeesik az univerzum nagyobb szerkezeti mintázatával. Ez azt jelenti, távoli galaxisokból jönnek. De mégis, mik azok a kozmikus események, amik nagyobbak és erősebbek, mint egy szupernóva? Több jelölt is van. Magnetárok. Ezek neutroncsillagok, de nem akármilyenek. Olyan extrém mágneses térrel rendelkeznek, hogy még a fizika is kényelmetlenül fészkelődik, amikor róluk beszél. Egyetlen centiméterük erősebb mezőt generál, mint a Föld teljes mágneses tere milliárdszoros erővel. Ezekben a mágnesviharokban a részecskék olyan erőtérbe kerülhetnek, ami már a kvantummechanika határait feszegeti. Aktív galaxismagok. Ezek galaxisok közepén ülő szupermasszív fekete lyukak, amelyek épp nagy étvággyal fogyasztják környezetüket. És mint minden, ami gyorsan forog és töltéssel bír, mágneses teret hoz létre. A forgó anyagkorongból pedig időnként anyagkilövellések, úgynevezett relativisztikus zsetek indulnak ki. Vékony, szinte tökéletesen egyenes sugarak, amelyek több ezer fényévre is kilóghatnak a galaxisból. Ha ezek a zsetek találkoznak az intergalaktikus közeggel, akkor óriási lökéshullámok keletkeznek, akár csak egy szupernóvában, csak sokkal nagyobb léptékben. Ezek a lökések szintén képesek részecskéket gyorsítani, a már ismert Fermi-féle módszer szerint. Galaxisok ütközése, amikor két galaxis beleütközik egymásba, ami a világegyetemben meglepően gyakori, akkor nem csupán csillagok keringenek össze-vissza. A gáz, a por és a mágneses mezők hatalmas ütközési frontokat hoznak létre, ezek pedig újabb Fermi gyorsítók. Rádiólobok, ezek azok a buborékszerű szerkezetek, amelyek egy aktív galaxismagból kiinduló jetek végén alakulnak ki. Több százezer fényév szélesek, és bár a bennük lévő mágneses tér gyenge, az elég, hogy a részecskéket nagyon sokáig bent tartsa. Így idővel akár a lehetséges legnagyobb energiát is elérhetik. És ezek a szerkezetek nem ritkák. Az univerzum tele van velük. A kutatók szerint ezek lehetnek azok a természetes laboratóriumok, ahol az extrém kozmikus sugarak születnek. A kép tehát lassan összeáll. Az univerzumban mindenhol vannak gyorsítók, kicsiben és nagyban, csillagokban és galaxisokban. És ha elég türelmesek vagyunk, szinte biztos, hogy minden részecskének meg lesz a maga kilövő állomása. De még mindig marad egy kérdés. Miért számít ez? Miért érdekes egy proton története, amit talán több milliárd éve indítottak útnak valahol a világ peremén? Nos, erre már nem csak a fizika, hanem a filozófia is válaszolni próbál. És talán ez az egyik legizgalmasabb pont az egész történetben. Miért fontos mindez? És hogyan válhat egy szupernóva a világegyetem legnagyobb laboratóriumává? Azt gondolhatnánk, hogy ezek a kozmikus sugarak, ezek az eszeveszetten gyors részecskék valójában csak űrbéli zajok, apró, véletlenszerű lövedékek a világűr tüzérségéből, amelyek néha eltalálnak minket, néha nem. De ez hatalmas tévedés, mert amit ezek a részecskék képviselnek, az több, mint energia, több, mint mozgás, több, mint gyorsulás. Ezek a részecskék üzenetet hoznak. Olyan helyekről, ahová nem juthatunk el. Olyan időkből, amelyeket nem élhetünk meg. Olyan fizikai körülmények közül, amiket soha nem tudnánk előállítani semmilyen földi laborban. Képzeld el, amikor egy ilyen kozmikus sugarat elkap a Föld légköre, akkor valami vagy van, aki a világegyetem másik oldalán, talán egy összeomló csillag, egy fekete lyuk, vagy egy galaxist átszelő plazmajet, éppen akkor indította el azt a részecskét. És ez a részecske nem tért le az útjáról. Évezredekig, millió évekig utazott, és végül ideért, ide hozzánk.
Tehát amikor detektálunk egyet, valójában belehallgatunk a világegyetem történetébe. És van ebben valami rendkívül emberi, mert amit mi a Földön kutatásnak nevezünk, az nem más, mint kérdések sorozata. Honnan jövünk? Mi mozgatja az univerzumot? Mi az a határ, amit az anyag elérhet? A kozmikus sugarak pedig minden rideg fizikai jellemzőjük ellenére válaszokat hoznak ezekre a kérdésekre. Egy szupernóva tehát nem csupán egy látványos tűzijáték az égen, hanem egy kozmikus laboratórium, ahol a természet próbára teszi önmagát, ahol az energia, a tér, az idő és a mágnesesség összeáll egy szuperszimfóniává, és ahol minden részecske, ami kijön belőle, egy kis mintát hoz ebből az égi zenéből. És mi, itt a Földön, a saját kis műszereinkkel, mint kis rádióantennák próbáljuk befogni ezt a szimfóniát. Néha csak egy hangfoszlány jut el hozzánk. De néha, ha elég ügyesek vagyunk, egy egész dallamot hallunk ki belőle. És miért fontos ez? Mert a kozmikus sugarak a legközvetlenebb kapcsolatunk azokkal a helyekkel, ahol az univerzum extrém formában létezik. Ezek azok az energiák, amik nem férnek bele a földi gondolkodásunkba, és mégis itt vannak, elérnek minket, és mesélnek. Nem csak arról, hogy mi történik egy távoli galaxisban, hanem arról is, hogy milyen szabályok szerint működik a világ. Ezek a szabályok nem íróasztal mögött születtek. Ezeket nem mi találtuk ki. Ezek ott vannak, kint a csillagok között. És minden egyes részecske, amit megértünk, egy lépés közelebb visz ahhoz, hogy megértsük saját magunkat is. Mert végső soron, ha belegondolunk, mi is ebből a világegyetemből vagyunk. Ugyanazok a részecskék alkotnak minket is. Ugyanaz a fizika hat ránk is. A kérdés már csak az, merjünk-e figyelni. Nagyon köszönöm, hogy ma is velem voltál ebben az űrbéli kalandozásban. Remélem, sikerült egy kicsit közelebb hoznom azt a hihetetlen világot, ahol szupernóvák működnek részecskegyorsítóként, és parányi protonok mesélnek nekünk távoli galaxisokról. Ha volt olyan részlet, ami megfogott, elgondolkodtatott, vagy akár vitát indított el benned, oszd meg kommentben. Tényleg érdekel, hogyan látod ezt a témát. A tudomány attól él, hogy beszélünk róla, és nincs buta kérdés. Csak el nem hangzott kérdés. Ha szeretnél még mélyebben belemerülni az univerzum titkaiba, csatlakozhatsz a csatorna tagjaihoz is. Ott külön tartalmak, szavazások és háttérinfók várnak rád. Ne felejts el feliratkozni, és ha még nem tetted, nyomd meg azt a kis harangikont is. Így biztosan értesülsz, amikor új epizód érkezik. És ha van kedved, nézd bele másik videónkba is. Rengeteg izgalmas témával várunk, az idő természetétől a tudat kérdéséig. Találkozunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit!